Elindult! Ez jó, ez 246-os BZ 735-ös. Na, el is ment a BZ. Kész. Én amúgy abban Én mindig így rá szoktam zoomolni, és akkor... Én megvárom, míg elmegy vagy. Ugyan 50 méter. Tudod, amikor Barci Károly jött, akkor is olyan. Jön a BZ. Nem húzott be egész odáig, hanem ott vezet. Látod, a negyedik. Én csak rájöttem ide videózni. 355-ös. 355-ös. Ezt már csináltam, azért szoktam valós összeállítást csinálni a vagonban. Már az első vagonba fogunk jönni. Ugye? Sok a BZ. De gyerünk, ott megállt. Benéztek a Ó, kijött a bogó. Azt még megpróbálom levideózni. Kijött a bogó, ma megint itt egy Bogó Kft-s. Ezért ott megy. Ott tolják már megint a Bogó Kft-sel a ezeket, ezt még így pluszba levideózom. Na mindegy. Mikor aztán végül. Ott van. Nem lesz vég. Ott van. Mindegy. Ennyi volt a videó. Sziasztok, srácok!